felelsek a peremben. Egyszerűen nem figyelek az Úrra. De nekem mindenkor kell tanulni, ezt gyakorolni kell. Az én kisfiam, 7 éves kisfiam azt mondja, apuzi, mutasd meg, milyen izmai vannak. És mikor úgy megmutatom neki, azt mondja, ez puding. Mondom, a kisfiam, hát mutasd meg a tiédet. És akkor az a vékony kis karját, meg látod milyen? Mondom, ez már jobb, mint a puding. Edzeni kell. Tudjátok, ha puding valami, akkor azt jelenti, hogy nem edzettünk. Ha te akarsz erős lenni az Úrban, akkor neked kell edzeni. Neked kell az Úrral ott lenni minden nap olvasni, minden nap az Úrra figyelni, ezt edzeni kell, ezt tanulni kell. Ez nem rögtön jön, hogy én nekem olyan lelki látásom van, és akkor hú, most milyen jó. Ezt edzeni kell. Ezt benne kell lenni gyakorlatban, és nem csak, hogy olvasom az igét, de ott álljak az Úr előtt, és azt mondom, hogy itt vagyok, Uram, hogy cselekedjen a te akaratodat. Tudod, nem elég csak belenézni a tükörbe, hanem megcselekedni Isten akaratát minden nap és minden helyzetben. Így fölépülve az ember krisztusi gondolkodásával föl van szerelkedve, és így védve van a gonoszság erejé ellen. Az Úr tud aztán kérteni, tud hozni betegségeket, tud hozni nehézségeket az életbe, és tud így figyelmeztetni. Kedvesvérek, senki ne várja azt, hogy no, majd rákos leszek, vagy majd valami olyan történik, hogy a fejemre szakad a papon, és akkor majd én akkor megtérem. Miért kell csak akkor engedelmeskedni az Úrnak, mikor már annyira rossz, már annyira Isten haragját fölgerjesztem, hogy már minden arról szól, hogy Isten ellenem van. Egyszerűen mivel gyönyörűbb az, mikor én keresem az Úrnak a orcáját, és kérdezem, Uram, mi a te szent akaratod? Ez nagyon jó. Nosztán gondolkozzunk, hogyan történik meg, ez egy csodálatos állapot, mikor Isten így fölépíti az ő emberét. És védelemben van a gonoszság erei ellen, mert védi őket az ige, igének hatalma. Hogyan történik az, hogy az ember egyszerűen elveszíti a saját gondolkodását, elveszíti azt a maga felett való uralkodást, és végül a sátán hatalmat vesz rajta, megkötözi először, és aztán megszállja ezt az ember. Hogyan történnek ezek a dolgok? Testvérek, ez az ember se nem megszállottan született, hanem az van megírva, hogy már régen történt, már régóta így volt, de nem születésekor óta. Ez az ember, akiről itt szó van, ő egy normális, egészséges ember volt, de valahol elkezdődött egy folyamat, ahol egészen oda folyamodott, oda épült, vagy leépült az ő élete, hogy teljesen elveszítette maga fölött az uralmat, és teljesen átvette fölötte az uralmat a sátán. Hol kezdődik? Hogyan kezdődik ez a folyamat? Tudjátok, hol kezdődik? Az első gondolatnál. Első gondolat. És tudjátok, hogy a sátán, mikor odajött az Évához, akkor az elsőt, amit próbált rontani, és sikerült is az Éva és Ádám életében, az volt, hogy igazán ezt mondta Isten. Itt kezdődik az első tégla, amit behoz, így mondom, az első ilyen blokk, vagy ilyen nagy kő darab, amit mind bástának kezd építeni a sátán ember életében. Igazán ezt mondta Isten. Így van. Kétségeket
Ez az első blokk, amit behoz az ember életébe, amit úgy szépen, úgy simán meglátszol, megfigyel oda az ember, és akkor behozza ezt a nagy blokkot, és azt mondja, igazán, így van, így mondta Isten, nem, valahogy más. És az ember elkezd kételkedni Isten igének igazságában és eredetében. Azt is az emberek írták, ugye? Oda jut. Azt is az emberek írták. Csak nem olvassa tovább, hogy szent szellemmel, szent lélekkel ihletett emberek írták. Nem saját akaratokból, nem saját jókedvükből, vagy nem jókedvükből, hanem Isten lelke vezetése alatt írták az igét. Kifele, sátán, kifele ezzel a blokkoddal. Érted? Mikor te elhiszed Isten igének eredetét, és hiszel, hogy itt minden Isten igéje igaz, és ámen, akkor nem tudja behozni a kételyt Isten szeretetéről, Isten igazságosságáról, jóvoltáról. Egyszerűen oda, ha te nem figyelsz oda, oda leteszi. Isten úgy gondolkozol, elkerülöd, egy blokkokkal nem validál, olyan problémát nem okoz, ugye? Elkerülöm, eljössz gyülekezetbe, csak aztán hallgatod az igét, és az van, hogy igazán ez így van. Ugye? Elkezdesz kételkedni. Már ott van az a blokk. De te nem veszed észre, hogy beengedted a sátán, mert egy gondolattal beengedted, és aztán eljössz a gyülekezetbe, és hallgatod az igét, a Szentlélek az ő drága jelenlétével a többieket hitatja, etetje és építi, és te még mindig nem kaptál semmit, mert kételkedsz. És aztán azt mondod, hát talán jobbat lenne mostan szundítani, mert én ezt az egészet nem is értem. Ott történik, ott van az első blokk, amit behoz a gonosz. De neked kell tudni, hogyha hozza be a blokkokat, ő valamit akar építeni. És akkor hozza a másik gondolatot. Látod, menjük ki a gyülekezetbe, nem is adta a kezed, meg se figyeltek, és hozzá a másik blokkot. Ugye? És figyelj, aztán látod, most még ki is prédikálta. Hozza a harmadik blokkot. És valahogy rakja le, és olyan gondolatokat hoz be, ami nem Isten igényének alapján van, ami az énből van, az én sértődésedből, ami egyszerűen egy olyan bástát fölépít benned, hogy meg vagy győződve, hogy Isten igénye nem Isten igénye, meg vagy győződve arról, hogy a testvérek nem szeretnek, meg vagy győződve, hogy a gyülekezet nem jó, meg vagy győződve erről, arról, mindenről kételkedsz, és mikor már föl van az egész ellenmondás, amit mond Jézus Krisztus, tudjátok, mert az nagyon sok, most nagyon sokat kellene fölhoznom arra példát, hogy elmondjam, hogy mit minden behoz egy hívő ember életében behoz mit mindent a gonosz, akkor az minden ellenmondás Isten igényének. És mikor már oda jut az ember, hogy mindenbe a sátán sikerült neki ellentmondani Istennek a viszonyokban,